forgott és borzasztóan kolgott, így hát kellett egy hűtő nekem. Lassan mindegy volt már, hús vagy lekvár, vagy akár 100 sütemény vár. Én csak rohantam, mert éheztem, meg kellett már érkeznem, mert nem bírtam már. Arra gondoltam, majd eszem, és aztán rögtön iszom, hisz a hűtőben sok finomság vár. Mi van itt benn? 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 Mi van benn? Mi van itt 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 benn? Mi van benn? Na, készen álltok? Hogyha mondom hot, mondod dog. Hot dog! Hot Digri dog! Ha mondom meg, te mondd sajtos. Meg Sajtos! Meg Sajtos! Ha mondom pizza, mondd szeret. Pizza Szeretsz! Pizza Szeretsz! Ha mondom csirke, mondd, hogy rizs. Csirke és rizs, ez csirke és rizs. Mi van itt benn? Mi van itt benn? Ó, mi van itt benn? Mi van itt benn? Nem, mi van itt benn? De mi van itt benn? Mi van itt benn? De Mi van itt benn? mi van itt benn? De mi van ide benn? Mi van benn? Hogyha mondom csokis, mondd, hogy te. Csokis, csokis. Hogyha mondom alma, mondd, hogy lé. Alma, alma. Ha mondom répa, mondd, hogy szál. Répa, répa. Ha mondom ham, mondd, hogy burger. Ham, Burger! ham. Mi van itt benn? Mi van itt benn? Mi van itt benn? Mi van itt benn? Mi van ide benn? Mi van benn? Yeah. Ez sirály! Mi van itt benn? Mi van itt benn? Mi van itt benn? Mi van itt benn? Mi van ide benn? Mi van benn? És most táncolunk! Megy a jobb kéz fel, és ajtónyitás. És most térdre a kéz, nézd, mi van, enni már. Van már? Most két kéz fel, vedd ki, ami kell, de csukd